Sziasztok! Na... Elérkeztünk a Batmanhez is. Mondjuk már elég régóta megjelent. Most jutottam el odáig, hogy... elkezdem játszani. Úgyhogy, ahogy látjátok, elkezdtem játszani itt az első pálya, habár az első intro részét azt kihagytam. Úgyhogy azt nem tettem be. Na mindegy, hoppá! Majd vigyázni kell. Aztán meg itt lesz, most levettem a kezemről és a egéről a kezemet, azt nem figyeltem. Na mindegy. Amúgy itt a végén az lesz, hogy azt hiszem azt a krokodilféleség, vagy ember, vagy gőzöm sincs mi az, azt fogjuk elkapni, és na ez az ordítás. Ez az. Igen. What was I supposed to do? He threatened my family. He was going to... I don't have time to discuss it. Jó van, hagyja. Na viszont a kattogtatás miatt elnézéseteket kérem, hogy nagyon közel van, és elég érzékeny a mikrofon. Gondolom azért nagyon érzékeny. Ugye állatok. Na, oda már megyünk is. Egyik bűnöző, mint a másik, ez a família, mindenki van itt, komolyan. Egyszerre kettőt bunyózunk le. Ugye barom, és még meg is ült vele, szerencsétlen. Hol vagy? Anyukádat, te szar. Where's Black Mask? How the hell should I know? I'm going to make you talk. How much pain you endure before that is in your hands. No. I don't have time for this. Okay. He said it to the execution chamber. With Loeb. Smart move. Now you get to take a nap. Igen, valami Black Maskot keres. Az a fekete maszkos csákó, vagy ki az Isten. Ez itt egy ilyen. Egy ilyet én is elfogadnék. Hülye állatok, komolyan. Tudják, hogy úgyis meg kidöglenek, de azért nem, hogy menekülnének Batmantől, hanem inkább még ezért bunyóba is kerülnek, de hát ha nem lennének, akkor nem is lenne értelme semminek, ugye? Nem lenne értelme a játéknak, nem lehetne itt lebunyózni. Amúgy én elkezdtem így játszani, így előre. És hát szerintem nagyon jól sikerült ez is, mint a többi. Ugyanolyan jól sikerült, mint a City vagy az Asylum. Barom. Nyugi, én nem bántalak téged. Igen, egyesek. Kiütünk, ez gyors volt. Ja, még te itt maradtál? Szerencsétlen. Arra is sérel, kösz. That area of the floor is weak. I can use my explosive gel to break through. Ahogyni. Na, itt lesz ez a barom nagy állat. A jó nagy állat. Ez a
félig ember, félig krokodil, vagy mi ez? Habár nem is ember, de valami mutáns. Meg a ilyen csontváz, vagy mik ezek, ilyen maszkokban van. Ez akkor ezt keressük, ez a fekete maszkos csákót, vagy nem tudom. Gondolom már nagy szeretettel várnak minket. Karácsonyi télen játszódik az egész játék, ugye esett a hó. Karácsony előtt pár nappal, vagy karácsonykor talán. Úgyhogy hosszú éjszakára nézünk elébe. Az biztos. No. Gyors volt. Ne vigyorogj, te szerencsétlen, úgyis elkaplak. Kirobbantalak. Mi az? Az. Na. Ne oda tette, hülye. Sem mindegy. Nem. Basszus. Tudtam, hogy ne oda tedd, itt csak fog kirobbanni, de mindegy. Jó van. Mennyi? De mondjuk, ez kicsit hülyén csinálták meg, hogy ez csak így, hogy csak így simán lögdösöm. Vagy erős lábaimmal, na mindegy. Mindegy. Nagyon zsír haverok vagyunk. Úgyhogy. De kurva vicces. Jaj. Ilyen rossz fiúk. Ezt már biztos nem fogjuk megmenteni. Ez biztos. Úgyhogy. Kivégző, vagy valami olyan gázok, mint amikor Jokernél voltak ezek, amikor elkezdtem képzelődni, ha bár ez nem az. Hát ennyi. Ja, hogy ez ilyen, te látod, ők már nem látják. Aha. Ez így elég vékonynak nézett ki ez az üveg, de mindegy. Na mindegy. Na úgy utána, amikor ezek a milyen izék, ezek csak így, hogy is mondják, ilyen kábító ütéssel lehet. Vagy ilyen, amikor ezt a görgőt megnyomod, ez a hülye hang, amit hallotok. Jó hangos. Aztán ennyi. Ugye ruhában van benne, ami így megvédi. De ez volt már az elsőben volt. Volt a City-be is, meg most az Originalban is ezek szerint. Ezt nem vették ki. Ez valami memory card, majd még jól jöhet. Gondolom én. Nem tudom, valami. Valami adat van rajta.
Látszik, hogy ez a nagy Godzilla ment itt le, mert ott le is szakította a lépcsőt. Tényleg jó nagy Godzilla lehet. Na, igen, itt felszállnak, de itt még nincs vége, mert... Na ja, aha, itt... I know I caught yours. Na hát igen, és akkor most szépen kezdjük. Te is nagyon, nagyon nevetséges vagy, meg minden. Tényleg nevetek rajtad, meg minden. De anyukádat szakadnál ketté te is. Ha Batman nem lenne, már nem tudom mi lenne. Innen jön a helikopter, ezt a részt nagyon utálom. Amikor itt figyelni kell az emberekre is. Ezt úgy gyűlölöm. Ó. Hoppá. Elfámzom. Ezt elkámítom. Hoppá! Óha, megijedtem. Az hova tűnt? Na mi van, bugos a játék? Hopp, kicsit bugos a játék. Hát, erre nem számítottam. Hát, itt gondok lesznek. Na mindegy. Na, valami gond van. Nem csak azon a részen bugos, na mindegy. Ho. Ez az. Jó. Valami gond van itt. Látszik, bekattant a játék egy picit. Bár nem tudom miért. Nagyon bekattant. Na igen, most. Aj, de jó. Na, ilyen nem szokott lenni. Na mindegy, erre nem számítottam. Felrobban a kezedbe, te szerencsétlen. Add neki egy picit, ráijeszt elég rendesen. Erre a krokira, vagy hogy az Istenbe hívják. Valamilyen, nem tudom milyen nem tudom, majd mondja így. Még egy ütés, azt elkábul szegényke. Hát tudlak sajnálni. Batman jó fej, mert visszahúzza. Igazából sose értettem, hogy simán megölhetne mindenkit, de hát mondjuk tudjuk, hogy és én nem tudom, ezek szerint Batman semmit sem öl meg. De hát így neki jó, hogy állandóan
Igazából nem csinál semmit, csak lezúzza őket, aztán ennyi. Nem is lezúzza, hanem ad neki egy kábítóütést, ezt jó van. Ennek aztán tényleg sok értelme van. Na mindegy. És itt van a... hogy is hívják, a barlang. Itt a... Itt van Alfred. Szevasz, Alfred. Hát most ma nem ünneplünk, ez is biztos. Ma nem ünneplünk. Na, mit csinál? Mondom, ez volt a kártyám, amit összeszedtünk. I pity his cellmate. I don't. Let's see what else is on the drone's hard drive. Each of them gets one of these envelopes. I need them delivered. Jó kis videók, aktái. Itt vannak a rossz fiúk, ugye? Ajaj, ő lesz a következő. Garfield Lynns, aka Firefly, burns on 90% of his body. His obsession is going to be his end. How unlike anyone I know. Here's a face I don't recognize. Copperhead. Strange. These reports reference a male, not a female. 14 escapes, huh? Well, you won't forget. Ez valami nő. Hopp. Volt. Ijjajjaj. Ez nő vagy férfi? Ez nő, ez nő, ez nő. Na, ez itt is kemény. Suspected of many assassinations. Dangerous. Szép. Hol van? Ez valami... Júj, ne, júj. Igen. Shiva. Her skill is unmatched. Az szépen kitekerte a nyakát. Szóval mindenki Batman-t akarja. Végül is nem rossz. Nagy fiú. Ez elég rendesen odabasz. Végül is egy kézzel tekeri ki kettőnek a izé. Is that Warden Joseph? Must be how Black Mask got inside the prison. He uses torture for intimidation and entertainment. 8 assassins after your head. What are you going to do? I'm going to find out who is operating this drone. Make them tell me what they know. Then I'm going to find Black Mask and put an end to this. Őt keressük, gondolom. Sir, I may be stating the obvious here, but you do realize that since you and I are the only people who know the Batman's true identity, those assassins will all fail their mandate if you'd just spend the evening here. They'll put innocents in danger to attract my attention. I can't take that risk. And you think it's a better idea to just put yourself in their crosshairs? Igen. Na biztos, hogy nem lesz. There's only one person in Gotham who can get his hands on something like this. Erre szükségünk Penguin. van. He's been tracking Black Mask. Aha. His next waypoint was a rendezvous with Penguin's Szóval előbb men in Penguin a Jezebel célpont. Plaza. I'll make them talk. Hűha. Ez nagyon jó lesz. Na mindegy. I know what I'm doing. Well, in case you change your mind and want to train tonight instead, I'll keep your training facility active. Na jó. Akkor ez itt első résznek elég lesz, és akkor jövök a következő résszel. Sziasztok!